Sziasztok! Hát erről a történetről nem könnyű beszélni, mert végződhetett volna másképp is. How can I reach you when you shut me out while I'm still inside? You know I love you and I have no doubt. The time is on our side. A szüleim itt voltak nálunk látogatóba körülbelül 2 vagy 3 hétig, és rengeteg helyen voltunk. Velünk volt végig Lara, a kutyájuk, de mi is sajátunként szeretjük, hiszen amikor kisebb voltam, akkor rengeteget játszottunk, és egészen már kölyök kutyakora óta ismerjük, amikor hazamegyünk, mindig úgy örül nekünk, vagy amikor ő jön ide, akkor is teljesen biztonságban érzi magát, mondhatni, hogy ez neki a második otthona. Történt egy napon egy olyan dolog, hogy elmentünk Ausztriába, és nagyon röviden akartunk egy dolgot elintézni. A kutyát körülbelül eddig olyan 2 alkalommal hagyták kint az üzlet előtt, és ez most is így történt. Teljesen biztonságos környezetnek tűnt, hiszen kint volt egy másik kutya is, és ott volt a kutyák számára egy kialakított hely. Szóval körülbelül 5 percet töltöttünk bent, és amikor kijöttünk, akkor egy szörnyűség történt. A másik kutya még ott maradt, de Lara nyom nélkül eltűnt. Még sosem történt ilyen, hogy ennyire váratlanul ne találjuk őt sehol, és egyre fogytak a percek, a szívünk egyre jobban összeszorult, és minden lehetséges helyet átkutattunk. Aztán rögtön megosztottuk az eltűnését neki, több Facebook csoportban is, bár eléggé nehéz volt, hiszen nem voltunk ismerősök a környéken. Körülbelül 20 csoportba kezdtük el megosztani azt, hogy eltűnt, és esetleg, ha valaki látja őt, akkor rögtön jelezzen. És aztán elkezdtek érkezni a kommentek, a megosztások és a kérdések. Ugye az első éjszaka körülbelül hajnali 3 óráig kerestük, és minden egyes neszre és minden egyes zörejre figyelmesek lettünk az amúgy síri csendben álló utcákon. És minden egyes kis nesz és zörej egy icipici reményfolt volt számunkra. Aztán teltek az órák, egyre fáradtabbak voltunk, egyre elkeseredettebbek, és egyre kétségbeesettebbek. Most megyünk vissza a kutyakeresésre, viszünk szórólapokat, visszamegyünk a helyszínre, körülnézünk több helyen, megkérdezünk több embert, és bízunk a legjobbakban. Ahogy teltek a napok, egyre több ember kapcsolódott be a keresésbe. Volt, aki felajánlotta, hogy autóval minden nap körbejárja a várost. Volt, aki a kutyájával ment mindig egy-egy sétára. Volt olyan, aki azt kérte tőlünk, hogy nyomtassunk ki plakátokat neki, és ő ki fogja ragasztani. Így is tettünk. Minden olyan napon, amikor szabadidőnk volt, és tudtunk, akkor mentünk és kerestük. Ez töltötte ki minden időnket, hogy reggeltől estig a városban voltunk, és a város szélén, és kerestük. Gondolkoztunk, hogy hol nézzük még meg. Itt van a semmi közepén egy hűtő, kóla, ez az igazi recept alapján készült, tehát bárcsak ne ilyeneket találnánk. Feltettük a hirdetést, hogy keressük a kutyát, jelentkezett valaki, hogy ő még az első napon látta, hogy dél felé ment, déli irányba, az út szélén haladt a bal oldalon,
egy forgalmasabb úton, és ő nem akart megállni, mert félt attól, mivel kutyatulajdonos, hogy a kutya megijed, és az autók elé szalad, de viszont szólt nekünk, hogy látta, és ez volt az egyetlen kiindulási pontunk. És tudtuk azt, hogy a kutya az félős kutya, fél az emberektől, fél a zajoktól. Otthon is, amikor esik az eső, vagy villámlik, akkor mindig elbújik, és tudtuk ezeket a dolgokat, tehát olyan helyen próbáltuk őt keresni, ahol nincs zaj, ahol el tud bújni. Ugye ekkor körülbelül már eltelt egy hét, 400 plakát volt a város szerte kitéve, mert azt tanácsolták nekünk, hogy sokaknak nincs internet hozzáférése, vagy Facebookja, vagy akármi, ezért mindenképpen szórólapozzunk a környéken, és mi így is tettünk. Amellett még 2 újságban is megjelent az eltűnt kutyáról a cikk, illetve egy rádiót is felkerestünk, hogy mondják be, hogy a kutya eltűnt, és keressük, és nagyon várjuk haza. Teljesen vakon voltunk, minden az eszünkbe jutott. Az is eszünkbe jutott, hogy esetleg valaki elrabolhatta, de aztán kérdeztük magunktól, hogy miért rabolták volna el. Ő egy 9 éves keverék kutya, a másik kutya pedig, amikor kint voltunk, még ott volt. És tudtuk róla, hogy ő egy nyugodt kutya, mármint az, amelyikkel együtt volt. A gazdája teljesen meg volt róla győződve, hogy az nem lehet, hogy ő miatta ment el. Viszont belegondolva, amikor kijöttünk, láttuk, hogy egy üveg össze volt törve, és amikor bementünk, az még nem volt ott. Tehát előfordulhatott, hogy annyira megijedt a kutya, valaki szánt szándékkal megijeszthette, összetört mellette egy üveget, és akkor már szinte biztos voltam benne, hogy ez lehetett annak az oka, hogy a mi szeretett kutyánk eltűnt. Mert nagyon-nagyon rossz indulatú emberek vannak, de mindemellett rájöttünk, hogy még mindig sokkal több a jó indulatú és segítőkész ember, aki teljesen önkéntes módon a saját idejét és pénzét másokra áldozva segít. Ezért nagyon hálásak voltunk. Ezután pedig napok teltek el, nem történt semmi, alig bírtunk aludni ezekben a napokban. Csak az emberek tartották bennünk a lelket, akik minden nap jelentkeztek minden nap újak, és azt mondták, hogy ők segítenek, nyitva tartják a szemüket, ne adjuk fel, meg lesz, és mi így tettünk, nem adtuk fel, és továbbra is, amikor tudtunk, akkor elmentünk és kerestük a kutyát. Bár olyan volt, mint tűt keresni a szénakazalban, hiszen fogalmunk se volt, hogy hol van. Annak ellenére, hogy bíztunk benne, hogy él. Egy hölgy úgy segített, hogy egy állatkommunikátort fizetett ki, és akkor ő adta nekünk az információkat, hogy állítólag beszélt a kutyával. Na most ugye ki miben hisz? Mi akkor abban a pillanatban hittünk benne, mert ugye az ember el van keseredve, és mindent elhisz, de ez tulajdonképpen csak a saját magad megnyugtatására van. És nem gondolnám, hogy nem léteznek olyan emberek, akik tudnak beszélni az állatokkal. Biztos, hogy vannak olyanok is, de ő nem azok közé tartozott, viszont annak jó volt, hogy a lelket tartsa bennünk. Sőt, olyan ember is volt, gyerekek, akik egy csoportot szerveztek, ők is teljesen önzetlenül, ugye felajánlottunk egy összeget a megtalálónak, aki információt tud a kutyáról, annak adjuk a pénzt, és a gyerekek azt mondták, hogy ők semmiféleképpen nem fogadnak el pénzt, ők elindultak
megkeresni, és vettek neki jutalomfalatokat, meg kaját, hogyha megtalálják, akkor szeretnék nekik odaadni, és csak megkérdezték, hogy esetleg segíthetnek-e, és nagyon boldogok voltunk, hogy ilyen fiatal gyerekek segítenek, és segíteni akarnak nekünk. De még rengeteg embert megemlíthetnék, aki csak abba segített, hogy folyamatosan megosztotta. Volt, amelyik egy apró hirdetéses újságba adta fel a hirdetést, volt, aki csak tippeket adott, hogy mivel jól ismeri a környéket, tippeket adott arra, hogy hol nézzük még meg. Szóval rengetegen voltak, tényleg rengetegen voltak, akik segíteni akartak. És szerencsére több volt az ilyen. És volt olyan is, aki csak azért hívott fel, hogy szórakozzon. Nem akarok soha rossz véleményt mondani más emberekről, viszont ők nagyon gonoszak és rossz indulatúak voltak, és ők nem osztrákok voltak. Szerintem ezzel mindent elmondtam. Legtöbbször, amikor hívjuk a Klárit, akkor előbújik egy macska, és egy ideig követ minket. Ő rajta például van nyomkövető, és Larrynek hívják. Hello, Larry! Klári! Megint a macska jön. Nézd meg! És oda bebújt a bokorba. Larry is keresi. Egy másik macska. Mondom. Szerencsétlen nyomorultak vagyunk, és keressük, és állandóan csak egy macskát találunk. Olyan nyomorultnak érzem magam. Itt olyan lehetetlennek tűnik ez az egész. Ezután pedig a második hétben történt egy napon, hogy nagyon-nagyon magam alatt voltam, el voltam keseredve, és írtam a kutyakeresős hölgynek, hogy ez normális. Mit tegyünk még? Hol keressük? És azt mondta, hogy ez nem normális, de viszont az még mindig jó hír, hogy felhívta a vasúttársaságot, és a sineken nem találtak holttestet, sőt a rendőrség sem. Mert ugye ők is értesítve lettek, ugyanúgy, mint a vadászok, az állatmenhelyek, a rendelők, szóval rengetegen tudták, hogy eltűnt a kutya. Aztán pont mikor beszélgettem vele, és írta, hogy ezt ő se érti, de nem tudunk mit csinálni, akkor jött a hívás Tomitól, hogy végre kereste valaki. Egy hölgy látott egy fehér rókához hasonló valamit, és vasárnap látta, ez kedden volt, és azért hívott fel minket, mert látta a szórólapokat az ő utcájába, és akkor esett le neki, hogy hát ez a kutya lehet. Fölhívott, és amint végeztünk a munkával, azonnal oda mentünk. Megtettük az intézkedéseket a kutyakeresős hölgy segítségével. Fellocsoltuk a környéket marha alaplével, hogy ez az erős illat belengje, szétterjedjen ott a környéken, hogy a kis csöpség ezt az erős illatot érezve, éhesen az etetőállomáshoz menjen, és ebben segített ez a kutyás hölgy is a kereső kutyájával. És aztán állítottunk fel egy vadkamerát is, hogy lássuk azt, hogy ő eszi meg az etetőállomásról a kaját. Jött a várakozás, és aztán jött az üzenet, hogy igen, megjelent, őt fotózta le a kamera. Persze, belopakodott egy-kettő ravasz róka is, és evett az is belőle, de a lényeg nem változtatott, hogy Lara is evett az etetőállomásról, de a hajsza csak most kezdődött igazán. A harc azért, hogy a kutya belépjen. Az első napon csak előtte szimatolt, a második napon az eső miatt meg sem jelent a ketrecnél, a harmadik napon megint megjelent,
Láttuk a vadkamerán, de a ketrecbe nem akart belépni. A 4. napon átszervezésre került a sor, elkerült a ketrec a kertből, és bekerült a bokrok közé, az erdőbe, az erdő szélére jobban mondva. És Tomi azt mondta, hogy ő elmegy, és megpróbál megtenni mindent azért, hogy meglegyen. Azt mondta a kutyakeresős hölgy és a csapata, hogy elég, hogyha csak ő megy. Hiszen a ketrecbe nem akart bemenni, csak mindig a ketrec előtt óvatosan felcsipegette a falatokat, de ő is ravasz volt, mint egy róka, és nem bírta az éhesség legyőzni a félelmét, így nem ment be. Aztán éjfél körül jött megint az üzenet, hogy megint ott van a ketrecnél, és a felemelő pillanat, hogy újra láthattuk őt. Legalábbis képen, illetve videón. Leadták a drótot, hogy hátrafelé tart Lara, ezért Tomi nagyon figyelmes lett, és látta, hogy jön. A farka az le volt konyulva, a feje le volt hajtva, nagyon-nagyon szomorú volt, de mikor elkezdte Tomi kinyitni az ajtót, meghallotta, megtorpant, majd hívni kezdte, hogy Lara, gyere, és amint ezt meghallotta, a fülei kihegyeződtek, és olyan gyorsan, amilyen gyorsan csak tudott, odafutott, és annyira örült, hogy így sírni még kutyát nem hallottunk. Teljesen boldog volt, ugrált örömében, és azonnal be akart az autóba menni, be is ment, és a pokrócok között újra ott volt a kutya, és hazafele tartott vele. Amint megérkezett, én már félálomba voltam, oda jött a kutya, megnyalta az arcomat, és alig hittem a szememnek, hogy végre, hogy minden fáradozás, minden remény, amit megtettünk, minden segítség végre hazarepítette hozzánk. Azért eléggé le volt így az elején fogyva, ami érthető, hiszen nem tudott rendesen nyugalomban enni, de ennek ellenére is annyira hálás volt, és mi is annyira hálásak vagyunk neki, hogy kitartott, és hitt abban, hogy meg fogjuk találni. Ez a csodálatos összefogás nélkül, ugye ez az egész nem is sikerülhetett volna. Az önzetlen segítség, amit kaptunk, az megmutatta azt, hogy az emberek azok tényleg önzetlenek, és tudnak segíteni, ha akarnak. És ez tartotta bennünk a reményt, hogy ilyen emberekkel hozott össze minket a sors, és Lara végre itthon van, biztonságban van, újra szaladgál, jókat eszik, szeretgetve van, és ezért, hogy az emberek ilyen segítőkészek voltak, és önzetlenek, energiát, pénzt nem spórolva segítettek, ezért örökké hálásak leszünk nekik, és nagyon-nagyon örülünk, hogy ilyen emberekkel hozott össze minket a sors. Soha nem szabad feladni a reményt, és ez a történet megmutatta nekünk, hogy mennyi segítőkész ember van, és hogy mi is ezért szeretnénk segíteni másoknak. Nem azért, hogy kapjunk valamit, hanem hogy örömet okozzunk vele. Sokat tanultunk a történetből, például, hogy a kutyát soha többé nem fogjuk egyedül hagyni. Mindig velünk lesz, akármilyen biztonságosnak tűnik a környezet, illetve kapott új hámot, nyakörvet, nyomkövetőt, tehát minden lehetséges dolgot, és egy hétig ugye itt volt velünk a kutya. És most felszerelkezve jöttünk plakátot szedni, mert ugye amit kiteszel, azt utána is le kell szedni. És végre a kutyával, mit szólsz hozzá? Én nagyon örülök. Itt a Klári is, nézd meg!
Rajta van már a nyomkövető is, meg az új nyakörv, a hám, úgyhogy most ővele szépen körbesétáljuk azt az útvonalat, ahol kipalkáltatjuk és kidobjuk az összeset. Klári! Klárit nem érdeklitek. Hiába. Most arra a részhez értünk, ahol itt hátul kóvágott, és nehéz dolgunk van, mert több mint 300 darab plakát van kiragasztva városszerte, sőt, még az egyik kisebb városba is délfelé, mert ugye arra futott. Ez az ő környéke. Ott bujkált hátul, és itt ez a háznak van egy kis paradicsomháza, azt túrta szét. Folyamatosan napi 3-4-szer kapott kisebb adagokat enni, és így mire hazakerült, úgy került haza, hogy teljes pompájában. És igen, szerintem tudta, hogy hova megyünk, amikor mentünk, mert nagyon izgatott volt. És amikor megérkeztünk, azonnal rohant be, üdvözölt mindenkit, és elfoglalta helyét, ahova tartozik. És ezek után természetesen mindenkinek, aki segített, igyekeztünk megköszönni a segítséget. A csapat kapott kutya eledeleket, kutya jutalomfalatokat, meg mindenféle ilyen dolgot, amivel őket tudtuk támogatni. A hölgy, akinek a paradicsomházában volt a kutya, az fel is túrta, ő neki macskája volt, nem győztünk elnézést kérni, az volt az ő rejtek helye egyébként. 3 macskája volt, és ő macska eledelt kapott, és mindenki kapott egy-egy magyar bort, egy-egy tokait, és nagyon-nagyon örültek neki, és mondták, hogy ők nem ezért csinálták, hanem mert szívügyük volt, hogy megtalálják a kutyát. És ezek után természetesen lehet ítélkezni, de emberből vagyunk, minden ember követel hibákat, olyan nincs, hogy nem, úgyhogy ehhez mérten gondoljuk át, mielőtt bárki felett ítélkezünk. Ez végződhetett volna másképp is, ez végződhetett volna úgy is, hogy a kutya már nincs, és nagyon hálásak vagyunk azért, hogy szerencsénk is volt, és nagyon köszönjük. Köszönjük, hogy meghallgattátok a történetet. Sziasztok! Szóval nagyon köszönjük, köszönjük szépen! No, I wasn't the one, but I gave